Sziasztok! Ebben a videóban ismételten új recepteket fogok kipróbálni, amiket én még nem csináltam, vagy nem csináltam ebben a formában. És az első recept, amit el fogunk készíteni, az egy ilyen KFC ihletésű csirke-comb lesz. Szoktunk néha, de tényleg néha ritkán a KFC-ből rendelni, mert szeretjük azért ezt a külső bundát, ami rajta van, de sajnos azért az elmúlt években szerintem elég sokat romlott a minősége, és árban meg borzasztóan drága. És már nagyon régóta szerettem volna kipróbálni, hogy tudok-e esetleg hasonlót csinálni itthon is, és több receptet néztem a neten, tényleg nagyon sokat, hogy ki, hogyan, mivel fűszerezi, hogyan kombinálja. Természetesen a KFC recept az titkos, de azért nagyon sokan vannak, akik esetleg tudják az eredeti receptet, vagy hogy nagyjából mi kerülhet bele. Ugye itt a lényeg az az, hogy nem egy zsemlemorzsás panírt kap a csirke, hanem egy teljes joghurtos pácban áll, illetve inkább azt mondom, hogy az amerikaiaknál ebben a buttermilk dologban van, ami nálunk az írónak felel meg. Ezt találtam meg kb. A neten, de hogyha nem találsz írót a boltban, ami például a Lidlben nincsen egyáltalán, úgy tudom, hogy az Aldiban szokott lenni, de most oda nem jutottam el. Szóval a lényeg, hogy joghurtot meg tejet fogok összekeverni, és ezt fogom jól befűszerezni, illetve a liszt is, ami majd a külső réteg lesz, azt is jól be kell fűszerezni, és akkor ebben kell megforgatni igazából a csirkecombokat. Azt fogjuk csinálni, hogy most 5 darab csirkecomb van itt nálam, és ezeket fogom először ebben a tálkában, ebben a joghurtos, teljes, fűszeres pácban hagyni, állni, hát egy, nem tudom, fél órát kb. Itt hagyom a pulton, ma viszonylag jó idő van, ezért is gondoltam, hogy tökéletes időzítés a mai napra, hogy bekapcsolom a sütőt, meg olajozok, meg mindent, tehát tudok szellőztetni, és nem fulladok meg itt a konyhában. Szóval a lényeg, hogy hagyom itt a pulton egy fél órát, és akkor addig minden mást így előkészítek, és igazából tényleg az a lényeg, hogy egy ilyen ropogós, fűszeres pácot kapjak. Nekem a nagy félelmem az ilyen csontos, rántott dolgokkal, hogy régen, amikor esetleg csirkeszárnyát rántottam, nem tudtam mindig eldönteni, hogy most biztos, hogy átsült-e, már úgy éreztem, hogy kívül megbarnul a panír, tehát, hogy egy kicsi félelmem ezzel van inkább, nem az, hogy ízre nem lenne jó, hanem hogy biztos, hogy a hús a csontig át fog sülni, úgyhogy meglátjuk, hogy sikerülni fog-e, de ezeknek a videóknak ez a lényege, hogy egyrészt megnézitek, hogy én új dolgokkal hogyan küzdök, és hogy az sikerül-e a végén vagy sem, illetve hogy titeket is arra biztossalak, hogyha már nagyon régóta vannak receptek elmentve, telefonon, bárhol is, akkor csináljátok meg. Muszáj néha új dolgokat készíteni, mert ezzel is egy kicsit fel lehet dobni a mindennapokat. És ami lesz hozzá köret, az az, hogy sült krumplit fogok a sütőben kisütni, illetve nem csinálok hozzá coleslaw-t, ezt a káposzta salátát, mert isteni kovjúbit csináltam, úgyhogy kovjúbival fogjuk enni. És ezt az 5 darabot valószínűleg egy evésre szerintem talán meg is esszük. Nem gondolom, hogy probléma lesz, főleg, hogyha jól sikerül, akkor frissen azért. Na, úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni, hogy akkor ebben a joghurtos pácba belekeverjük, hagyjuk állni, és akkor mutatom közben, ahogyan készítem. Mivel a recept, amit néztem, sokkal nagyobb mennyiséggel dolgozott, ezért igyekeztem a mi mennyiségünkhöz igazítani, úgyhogy azt fogom csinálni, hogy most ide kb. Egy 4 evőkanál görög joghurtot rakok. Hát lehet, hogy ez pont jó. Egy 4-5 evőkanál, mert most akkor ezzel pont kifogy ez a görög joghurt, ami meg volt kezdve, és akkor egy pici tejet adok hozzá, és így fokozatosan, és az a lényeg, hogy ne túl híg legyen, hanem egy kicsit még ilyen krémesebb állag. Hát most a tejet nem tudom pontosan megmondani, de biztos, hogy ez most már legalább egy 3 evőkanál lehet. Kb. Most már kezd alakulni. Gondolom látjátok nagyjából, hogy se nem tejállagú, se nem joghurtállagú nem lett. És ide 5 féle fűszer fog jönni. Só, bors, fokhagymagranulátum, piros paprika és egy pici chili.
Az arányokat igyekszem majd a leírásba is feltüntetni, de most még ez egy kicsit ilyen kísérletezős számomra is, tehát 2 teáskanál só, egy ilyen, hát nem tudom, fél teáskanál bors, 1 teáskanál fokhagyma granulátum, 1 teáskanál piros paprika, és akkor egy pici csilit rakok, ezt így kézzel, mert az a baj, hogy most ilyen őrölt csilim nincsen, úgyhogy most ezt rakom bele, és akkor ezt jól elkeverem, és akkor mehetnek bele a csirkecombok. És akkor egy ilyen szép, mint hogyha egy ilyen 1000 szigetöntetet kaptam volna kb. Úgy néz ki. És akkor belerakjuk a csirkecombot. Remélhetőleg jól ellepi azért, még hogyha nem is olyan sok ez a joghurt. Alaposan átforgatjuk, és akkor hát igen, egy fél órát szerintem most fog tudni állni, amíg még itt teszek-veszek, ha meg tudom forgatni. Mert azért sem akarok olyan nagyon sok joghurtot meg tejet elhasználni, mert utána, ami itt marad pác, hát azt úgyis ki kell dobni, tehát nem szeretnék túl sokat pazarolni. Jó, de szerintem ez így most jó lesz. Lefedjük, és mehet pihenni. Megcsináljuk ezt a lisztes keveréket, amiben majd a csirkecombokat fogjuk megforgatni. Ide a liszten kívül még 7 különböző fűszer fog menni, ismételten piros paprika, só, bors, fokhagyma, fog kerülni bele gyömbér, oregano és kakukkfű. Ezeket is itt most igyekszem arányosan csinálni, mert ez kb. Fele mennyiségű liszt, mint amit a recept, az eredeti recept írt. Ez kb. 200 g liszt, úgyhogy most ehhez fogom mérni ezeket a fűszereket. Ez is úgymond egy kísérlet, hogy most ettől mennyire lesz intenzív vagy sem a csirkének az íze, de hát ilyen ez, amikor először csinál valamit az ember, ki kell próbálni, kísérletezni kell, úgyhogy most belerakom mindegyik fűszert, és szerintem még egy 10 perc, és akkor neki is láthatunk a sütésnek. Elkezdtem az olajat melegíteni, meg a sült krumplik benn vannak a sütőben, és akkor amint az olaj felmelegedett, most külön fogom mérni, általában nem szoktam, de most mérni fogom egy ilyen kis hőszabályzóval, hogy kb. 165 fokra kell felmelegíteni az olajat, és hát addig sütjük, amíg kész nem lesz, ilyenkor mindig az a kérdés, hogy az kb. Meddig tart, de majd figyelni fogom, meg lehet, hogy eleve 2-esével fogom csak rakni, és hogyha úgy érzem, hogy készen van, kiveszem és bele fogok vágni, mert tényleg nem szeretném azt, hogy nyers marad a belseje, úgyhogy egy picit várok még, és akkor kezdhetjük is. Elkészültem vele, hát azért megküzdöttem, mert ezt az első 2-t, amit itt láttok, ezt 2-szer raktam vissza, illetve bocsánat, egyszer visszaraktam, miután kivettem, mert úgy éreztem, hogy nem sült át teljesen. Mint mondtam, először egy ilyen 165 fokra melegítettem fel az olajat, de szerintem az sok, mert kb. Egy ilyen 13-14 perc kell neki, és ahhoz, hogy ne annyira legyen sötét a külseje, nincsen megégve, most egy kicsit itt a kamerán keresztül nagyon sötét, de a lényeg, hogy egy ilyen 13-14 perc kell neki, ha 160 fokos olajban van, és akkor egy kicsit, mint talán látszik a különbség,
szebb színe lesz, mert ez volt a második adag csirkecomb, amit beleraktam, és itt már inkább egy kicsit így rányomkodtam a lisztet a csirkecombra, minthogy csak megforgattam benne. Itt vannak a koviubik, és itt van a harmadik csirkecomb. Ezt most hagyjuk, hogy hűljön, mert ez borzasztó forró, úgyhogy de mielőtt nekiállunk az ebédnek, most már hűltek annyira, hogy bele tudjak harapni, és akkor együtt megkóstoljuk. Hajamat is elkötöttem, mert hát mégis csak jó meleg lett itt a konyhában. Annyit még szerettem volna mondani, hogy mindegyik csirkecomba belevágtam, és inkább megnéztem, hogy átsülte. Ákos is ellenőrizte, úgyhogy bízok benne, hogy tényleg átsült a belseje. Na de akkor nézzük is, hogy milyen lett. Nagyon jó a fűszerezés, úgyhogy szerintem ez az arány, amit használtam, ez tökéletes. Ákos szerint biztos majd lehetne egy kicsit csípősebb, pedig raktam bele csilit is, de nézzétek, szépen átsült a belseje. A krumplit is egy kicsit befűszereztem, és mint mondtam, koviubival fogjuk enni. Úgyhogy jó kis kísérlet volt ez így mára, jó kupit csináltam a konyhában, nem baj, majd ezt mindjárt elrakom, és akkor mutatom, hogy mi a következő étel ebben a videóban, ami most kivételesen nem édesség lesz, hanem valami sós. Ez a második étel, amit megmutatok nektek, ez egy vegetáriánus étel lesz. Francia hagymás tésztának hívja a recept magát, mert hogy az alapja az olyan, mint amikor egy ilyen francia hagymalevest készítesz. A lényeg azon van, hogy a hagymát nagyon sokáig kell így lepirítani, hogy szép barna legyen, vagy inkább azt mondom, hogy dinctelni, hogy szép barna legyen, és amikor tényleg ezt a karamellizációt elértük, akkor megy hozzá pár fűszer, fokhagymagranulátum, fűszerkömény, egy kis rozmaring, és hogyha ezt jól elkevertük, akkor mehet bele a tejszín, illetve majd leves kocka, meg természetesen egy kis víz. Ezt felöntjük, egy picit összefőzzük, és akkor utána mehet bele a tészta. Tehát ez igazából egy ilyen egytál étel lesz, szerencsére nem kell túl sok mindent összekenni. Az intenzív ízt azt a hagyma fogja adni remélhetőleg. Mindig keresem az ilyenfajta ételeket, amik egyrészt vegetáriánusak, másrészt meg csak pár hozzávalóból áll, és akár az is, hogy egy tálban kell, vagy egy edényben kell mindent összerakni és összefőzni, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mennyire lesz izgalmas az íze ennek az ételnek. Már nagyon régóta ott van a listámon, hogy meg szeretném csinálni, és ez most pont jó arra is, hogy ez a 3 szemhagymám van itthon, és akkor elhasználjuk. Most ilyen kis masni tésztát fogok kifőzni hozzá, ezt még a kiflitől rendeltem, de szerintem bármilyen ilyen kisebb szemű tészta jó lehet hozzá, úgyhogy lássunk is neki. Végül csak 2 hagymát vágtam fel, mert mind a 2 viszonylag nagy volt, és vaj van az alján, és ezt most elkezdem szépen alacsony hőfokon lesütni, amíg szépen barnára karamellizálódik. Ez biztos, hogy el fog tartani egy darabig, hát nem azt mondom, hogy egy fél óra, de lehet, hogy annyiba is telik, és mindenképpen most az adagokat is úgy mértem, hogy max. 2 adag legyen. Közben már most könnyezik a szemem, szóval, hogy 2 adag legyen, mert holnaptól nem vagyunk itthon, megyünk Siófokra a nyújékhoz, és akkor szeretném, hogy elfogyjon, és nem maradjon semmi itt a hűtőben, úgyhogy a mennyiségek azok 2 főre vannak. És talán, minthogyha kezdene barnulni, ez mindenképpen egy türelemjáték. Most egyszer így átkevertem, mert egy ideje már nem nyúltam hozzá, és most majd megint az lesz, hogy egy picit hagyom, hogy süljön is oda, de nem is akarom túlságosan piszkálni, miközben itt sül. És akkor szerintem egy 10 perc múlva már hozzáadom a fűszereket is. Nem tudom, mennyire jön át a képen, talán már azért látszik, hogy elkezdett szépen barnulni, úgyhogy most adok hozzá fűszert, mint mondtam, fokhagymagranulátum, egy kis fűszerkömény, és egy kis rozmaring. Szerintem az ilyen hagymás dolgokhoz amúgy a rozmaring az nagyon jól passzol. Elkeverem, és akkor felöntöm a tejszínnel, a vízzel, és akkor megy hozzá a tészta szárazon, és majd itt ebben a kis lábosban fogjuk összefőzni, és majd
Természetesen fokozatosan adom hozzá a vizet, hogyha úgy érzem, hogy még nem puhult meg a tészta teljesen. Amúgy ennek a hagymának már most fantasztikus illata van, és lehet, hogy felvághattam volna a harmadik hagymát is, mert azért elég jól összeesett, de most már nem változtatunk ezen. Így is szerintem biztos jó lesz, legalábbis az illatok alapján mindenképpen, úgyhogy most megy bele minden más. Azt szeretem nagyon az olyan ételekben, ahol a szósszal együtt főzzük a tésztát, hogy a tészta teljes mértékben beszívja magába ezeket az ízeket, és sokkal intenzívebb lesz, mint hogy most esetleg ezt a szószt ráöntöttem volna a tésztára. És igazából semmi plusz folyadékot nem adtam hozzá, mint amit eredetileg úgymond elterveztem, hogy fél liter víz, és ez a 2 deci főző tejszín, ez 250 g tészta, és hát nagyon jól néz ki. A hagyma egy kicsit úgy eltűnt benne, de illatra teljes mértékben ott van. Amit még el tudnék képzelni ide, hogy esetleg, ha van itthon parmezánsajt, akkor azt rátenni, de most nincsen, úgyhogy most így fogjuk enni. Már természetesen főzés közben megkóstoltam, tehát ízre nagyon jó lett, de gondoltam, akkor azért itt előttetek is kóstoljam meg, csak hát nagyon forró, úgyhogy óvatosan. Teljesen egyszerű hozzávalókból nagyon finom lett ez az étel. Tényleg nagyon örülök neki, hogy most ezt a receptet kipróbáltam, mert nem kell mindig túl gondolni a főzést, és nagyon egyszerű alapanyagokból nagyon jó ízeket lehet kihozni, és szerintem ez a tésztaétel, ez teljes mértékben ezt mutatja. Remélem, hogy tetszett nektek valamelyik étel, és esetleg ti is el szeretnétek készíteni, vagy mint mondtam a videó elején, én már annak is örülök, hogyha esetleg rá tudtalak venni titeket arra, hogy készítsetek el olyan ételt, amit már nagyon régóta terveztek, hogy megsüttök, megfőztök. Én innen is köszönöm, hogy végignéztétek a videót. Ha nem szeretnél lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!